Jó napot kívánok, kedves nézők! Ezennel a Miragesport sokadik, oly sokadik és oly régóta várt szezonja újból elindul, hölgyeim és uraim. A helyszín Bahrein, Zahir, pillanatokon belül a versenyzőket már itt a versenypályán fogjuk látni. Jönnek ki a versenyzők, lesz időnk úgy gondolom cseverészi már itt a felhozatalról hamarosan. Látni fogjuk itt a lényeget igazság szerint, hogy ezek a versenyzők, ezek a igazi csodás versenyzők. Ú, taktika 5 százados hátrány egyelőre, de közel Norbert, de közel, de micsoda taktika, na most itt aztán erezzel a hajam üzemmód, be van kapcsolva mind a két Red Bullon. Az egy szép taktika volt, és már fordulnak rá a célegyenesre, mindent bevettek a Red Bullosok, nagyon összehangolt akciót láthattunk. Na nézzük, hol áll meg a Dóra. 61 ezredes javítás. Gyönyörű. Red Bull 1-2. Szép taktikával. És már is adja vissza Zoltán Norbertnek a szélárnyékot. Egy pillanat erejéig kívülről láthattuk ezt a gyönyörű taktikázást. Hát nem semmi. No vajon ilyet kiktől fogunk majd? Egy olyan versenyt fogunk itt látni most, hölgyeim és uraim, amit még nem láttunk. Az egészen biztos. Amit nekem még legalábbis biztos nem volt szerencsém közvetíteni. Itt látható a végeredmény. Akit mindenféleképpen érdemes ez figyelni, az Puki István. Mert hogy ő a 13. helyről fog majd rajtolni, hölgyeim és uraim. A 13. helyről. Az egy nagyon érdekes rajtpozíció lesz így számára. És itt látható a komplett mezőny végül. Hát ez valami döbbenet. A szemeim. Hát ez megható egész pontosan. És ebben a pillanatban, hölgyeim és uraim, elrajtolnak a versenyzők. Nagyon jól kapta el a rajtot a két Red Bull, és már nyakab Norbert védi a belső évet, miközben André támadja az egyik Aston Martint. Sőt, Alfa Tauri offenzív ad Aston Martinok ellen, és óriási csaták itt közben már Steve a 10. helyen, miközben a háttérben Jolesz megforog a házszal. Steve a 11. helyen. Cihol még jót rajtolt, a 10. helyen található ő. És az élen André csatázik egy nagyon komolyat Martinnal, és végül összeérnek. Hoppá, és az egy óriási baleset, André versenye itt és most véget ér. Kátai Kristóffal ütközött egy óriásit. Hát ez sajnos, ezt nem kívántam volna senkinek se. Ez egy nagyon szomorú beszéljek. És eközben Murgui Martin a belső éven nagyon komolyan megérkezik Sky mellé, és Sky, hát nem igen tud védekezni, na de jön a következő DRS zóna, de appá, és megforognak! Jaj, de kár! Áj, micsoda verseny volt ez pedig, hát most itt kavarognak össze-vissza, és Martin tekintete árulkodik arról, hogy most ő nem boldog. Igen. Egy ritka kameraállás, aztán Sky, és lehet, hogy még a versenyautójuk is sérült. Ez nem túl jó. Ők most egy biztonsági autóban bíznak, szerény véleményem szerint. No nézzük Leventétől. Williams Ferrari csata a 7. helyért, és az a rossz kigyorsítás Marcel pozíciójára rá is nyomja bélyegét, mert hogy Levente könnyedén megelőzi Marcelt. No de! Jön a következő DRS zóna. Az a Ferrari most visszatámadhat. Bizony. És itt most lesz egy előzési kísérlet. Jobb gumikon van Psiho, el kell vennie. És ezt ő is tudja nagyon jól. Mondjuk nincs túlságosan sok erre se. A Gociáról ismétlen védekezik. Többenetesen mennyire tudatos versenyzést produkál Áron, aki egyébként idén vágott bele a virtuális formaegyezésbe, és hát elképesztő, láthatjuk, hogy mennyire gyors.
Vagy mégsem? Vagy mégsem? Na! Hát lenézzük már! És most visszaelőzi Kovács Holland Kaliforniát, te jóságos atya világ! Egymás mellett! Oda-vissza megy a csatázás, hát ez elképesztő. És Mikus Levente várja a lepattanót. Hoppá! És egy óriási csata! Vagyis ütközet. Ez a Kalifornia és Jakab Norbert összeért, és megcsúsztak. Ők szerintem nem realizálták azt, hogy hárman vannak egymás mellett. Vagy itt most mi történhetett? Vajon? És ott a lepattanó, Mikus. Olyan, mint amikor az olajra. Hát azt is lehet akár mondani, de inkább a tűzre szoktak olajat önteni olykor. Na ez most az a verzió. És az egy előzés. Oda Zoltántól, Murgulj Martin. Hoppá! Megint az a trükkös kanyar! Megtréfálta az Aston Martint rendesen. Nem tudott így elmenni. Roland mellett. Áj, de ott van, és most jön az utolsó mindent eldöntő egyenes Levente alatt, megcsúszik az autó az Alfa Tauri is Levente alatt. Ekközben a két Mercedes ráfordul a célegyenesre, és leintik a versenyt, és micsoda verseny nyernek meg a Mercedesek Kuki István vezényletével. Hát ez gondolta volna valaki. Hát a Forma 1-ben valót bekövetni a különböző felületeket, főleg a Discordot. Én mostanra köszönöm minden jótoknak a figyelmét. Hamarosan találkozunk. Minden jót kívánok, viszont látásra, viszont hallásra.